Sziasztok! Ez egy hétfővel felérő kedd, mert itt Angliában tegnap úgynevezett Bank Holiday volt, azt hiszem Early May Bank Holiday, ez a korai májusi munkaszüneti nap. Itt ilyen napokból van 8 egyébként, és májusban van 2, lesz egy 26-án is, és ezért a tegnapi nap az nem érződött hétfőnek. Amúgy én dolgoztam az otthoni, a magyar munkahelyemnek, vagy a magyar cégnek, de rájöttem, hogy nekem nem az van a bajom egyébként a hétfőknél, hogy dolgozni kell, mert ezzel semmi bajom nem volt tegnap. Meetingem is volt meg, mint egy teljesen normál munkanap volt, hanem azzal, hogy hétfőn kiürül a lakás, és a fiúk elmennek suliba, Tomi bemegy az irodába, és én így itt maradok egyedül. És ez azért, nem tudom, hogy érzem egyébként magam ezzel a felfedezéssel. Ez már egyébként korábban is megfogalmazódott bennem, hogy amúgy nekem nem a munkával van bajom. De ezt azért meg kell tanulnom kezelni, mert ez nem normális amúgy, hogy totál depressziós leszek. Nyilván ez túlzás, nem leszek depressziós, csak teljesen magam alatt leszek attól, már vasárnap este, attól a gondolattól, hogy másnap mindenki elmegy. Tehát nekem van egy ilyen, szerintem ilyen szeparációs szorongásom egyébként, ami azért nem a legjobb dolog, így 42 évesen. Szóval tegnap teljesen jól voltam lelkileg, meg vasárnap is teljesen jól voltam lelkileg, mert tudtam, hogy mindenki itt lesz körülöttem. És tök jó volt, hogy dolgoztam, aztán együtt elmentünk ebédelni, elmentünk hamburgerezni egyébként, aztán utána hazajöttünk, akkor megint dolgoztam egy kicsit, aztán Bálinttal kimentem labdázni, tehát olyan jó volt, hogy így itt volt körülöttem mindenki, és én ilyenkor érzem magam biztonságban. Szóval nekem ez a bajom, nem az, hogy dolgozni kell, semmi bajom nincs a munkával. Nyilván jó azért az így, nyilván jobban szeretem, amikor nem kell, de hogy lelki problémáim nincsenek attól, hogy dolgoznom kell. Úgyhogy, ja, 42 évesen szeparációs szorongásom van. Na, de ma egyébként nem erről akartam beszélni, hanem arra gondoltam, hogy most ilyen totál könnyed témaként megmutatom nektek, hogy mi van unnecessary-imben. 2 is van egyébként, és a nagy részét még nem pakoltam ki Dánia óta, mert ebből használom. Ugye itt van ez, meg van ez a kis sárga pöty, és ezt már többször láttátok nálam. De most a tartalmát akarom megmutatni, nem magát a cuccot, amit készítettem amúgy. Még mindig büszke vagyok rá, hogy ilyeneket tudok csinálni, ez azért még nekem mindig új. Van egy, ugye az egyikben ilyen pipere cuccokat tartok, bőrápolás és társait, a másik meg smink, úgyhogy szerintem kezdjük melyik az izgalmasabb? Szerintem a smink, kezdjük azzal, vagy az legyen a végén? Tök mindegy, kezdem a bőrápolással. Ebben nyilván az arclemosok nincsenek bent, mert azok kint vannak a mosdókagyló szélén, tehát ezek inkább ilyen krémek. Ja, mindjárt meglátjuk. Szóval van nekem ebben, kezdjük a naptejekkel, most 2 naptejet használok felváltva, ezeket már mutattam, és igazából mind a kettőt egyformán szeretem. Talán egy fokkal jobban szeretem a Skin 1004 naptejét, ezt az 50 faktoros, de erről már meséltem. Centellát, Madagaszkár centellát, és a másik meg a Beauty of ennek a szintén 50 faktoros, ez a sima. Van ebből egy másik fajta, és ezt még nem próbáltam, de már megvettem, mert múltkor akciós volt, aminek ilyen kék a vége, és azt hiszem, hogy talán az a különbség, hogy az egyel vizesebb. Szóval azt nem tudom, azt még nem próbáltam, majd beszámolok róla, hogy melyik a jobb, de ezek közül a 2 közül tök mindegy, ki melyiket veszi, nem lehet mellé nyúlni. Azt tudom, hogy a tesóm megvette miattam, úgyhogy ide kommentelhetnéd, hogy tetszik-e. Köszi! Aztán vannak nekem ilyen arckrémeim, ez is már régóta ismerős, ez a Ren márka C-vitaminja. Ezt azóta használom, mármint ezt a típust, nem ezt a tubust, amióta Tomi egyszer ilyen business classos csomagot hozott, mert ugye amikor céges munkaügyben utazik, akkor nekik kifizetik a business class-t, ami tök jó az elején, aztán így után meg ugyanolyan uncsi, de nyilván legalább nem turista osztályon kell nyomorogni a 10x órán keresztül. Szóval mindig kapnak ilyen csomagot, és abban volt egy mini, és nagyon tetszett, úgyhogy ezt amúgy nagyon szeretem. Ez egy ilyen light, könnyed állagú C-vitaminos krém. Aztán van megint Beauty of Joseon
Van egy szintén C-vitaminos krém, ez lassan elfogy, ezt is nagyon kedvelem, ez pedig a szemkörnyékápoló, ezt gyakrabban kéne használnom, mert mindig elfelejtem, pedig megfogadtam, hogy mostantól fogok szemkörnyékápolót használni. Használgatom. Akkor van itt egy borotva, az nem érdekes. Van itt egy, szintén ez a Madagascar Centella krém, ez ilyen, azt mondja, hogy ilyen nyugtató hatású krém. Ezt igazából nem tudom, nem szerettem bele, nem rossz, nem tudom, nem tudok vele mit kezdeni. Használom, de nem érzem. Amikor száraz a bőröm, akkor kevés, amikor nem száraz, akkor meg nem jut eszembe használni. Aztán van egy ilyen Biovén, szerintem francia kéne kiejteni, Biovén, nem tudom, retinolos krém, ez tök jó, meg szeretem is használni, de amióta megvettem Dániában a másik retinolos krémet, ami itt van, ezt a Pure Care krémet, azóta ezt használom inkább. Úgyhogy ezt elhasználom, és utána szerintem visszatérek erre, mert ebben nem fog tudni utánpótlást venni, ebben meg igen. Aztán van itt nekem szintén Dániában vásárolt, nagyon elégedett vagyok. Ez egy ilyen Glow Face Mask, azt mondja, hogy van benne C-vitamin, retinol, meg avokádó olaj, és úgy szoktam használni, hogy ha nem a retinolost, akkor ezt kenem fel, és elvileg azt mondja, hogy reggel mosd le, de leszoktam mosni, de már hogy nincs, ez beszívódik, nincs ott semmi, vagy a párnában, nem tudom. De hogy tényleg ez nagyon jó, tehát olyan kis puha lesz tőle a bőröm, meg nem száraz, meg, hát szóval ez egy jó cucc. És ennek van egy ilyen hámlasztója, verziója, ez a peeling mask, ezt is használtam már vagy kétszer. Erről nem tudom, mert nyilván nem tudom, hogy most ezt tényleg hámlasztott-e, vagy szóval használgatom. Aztán van itt nekem még, mi van még itt? Ó, hát igen, ez a nagy kedvenc, hogyha kicsit ilyen gyulladt a piros a bőröm, ez abszolút életmentő. Ez az Avinnak szintén ugye ez a Centella vagy Cica, ez ugyanaz a hatóanyag. Ilyen mindig van nálam. Van egy felbontva, egy nagy kiszerelés a fürdőszobában, azt Gergő is előszeretettel használja, de van nálam egy ilyen kicsi mindig, mert ez életmentő. És szemcsepp, mert rendszeresen kiszárad a szemem, főleg ez, nem tudom miért, a sok monitor bámulástól, és ilyenkor ez életmentő, tehát ez ilyen megint alap. De ez ilyen sima szemcsepp. Még annó a Specsavers nevű szemüvegboltban ezt ajánlották, és azóta megvan, és tényleg jó, szóval szeretjük. Van még egy C-vitamin szérum, szintén ettől a francia, nem francia, mert a Bioven egyébként azt hiszem spanyol márka, mert barcelonai, na nézzük csak. Made in Bulgária, de barcelonai a márka. Szóval ki tudja honnan származik, de ugyanaz, mint ez a retinol, ennek a C-vitaminja, ezt is szeretem, viszont jobban szeretem ezeket a C-vitaminos krémeket, csak azok nem ilyen magas összetételűek, mert ez csak este tudom használni, mert hogy ilyen kis, tudjátok, ilyen nem jól szárad, meg nem jól szívódik be, és úgymond kukacosodik, úgyhogy erre én nem tudok sminkelni, meg semmi, szóval ez így este. Még azt már mutattam, van még egy ilyen Dr. Jart Cicapair Plus, nem, nincs Dr. Jart Plus, Cicapair krém, ez ilyen, nem ismeritek, ilyen zöld, és vannak benne ilyen kis bigyók, szemcsék, golyók, bogyók, mit tudom én, amik így kipukkannak, amikor így szétkened, és akkor így barna lesz. Most nagyon jól hangzott. Szóval, hogy így olyasmi lesz, mint az arc színed, viszont a zöldség miatt, a pirosságot így szépen kontrollálja, mármint, hogy így látványban. És hát nem mindig, nem tudom, valamikor nagyon szeretem, amikor meg nagyon utálom, én nem tudom, milyen ambivalens érzéseim vannak ezzel a krémmel. Mindegy, van ilyen is. Aztán mi van itt? Van itt egy kézkrém, ez is Dániából, a Normából van, Aikos kézkrém, semmi különös kézkrém, meg egy fogsejem. És még van itt egy pár dolog, ilyen picikék. Igen, egy Carmex, meg még egy másik kézkrém, ez is ilyen business classos, szóval ez ilyen mini kiszerelés, mert egy ilyen csomagban volt,
És most majd megmutatom nektek, hogy egyébként mi van egy ilyen csomagban, mert most hozott nekem egy újat. Úgy szeretem ezeket egyébként. Oké, ez volt a skincare, azaz a bőrápolás. És visszapakolok, aztán jöhet a smink. Kedvenc témámhoz érkeztünk, sok közül egyébként. Szóval a sminkeszügyünk. Ebben van egy csomó, hát kezdjük a kevésbé izgéke ecsetek. Ez alapozó ecset, ezek meg ilyen kis pirosító ecsetek. Pirosító mániás vagyok. Ezt hamarosan látni fogjátok. De tényleg, tehát ha egy sminkterméket választhatnék, hát nem is tudom, nehéz, mert alapozó nélkül sem szeretek lenni, főleg, hogy azért nem tökéletes a bőröm, messze nem, és a szájcucokat is szeretem. Lehet, ha 3 választatok, akkor ez a 3, az alapozó, a rúzs és a pirosító. Ha csak egyet, akkor talán a rúst választanám egyébként, mert hogyha semmi más nem teszek föl, csak egy rúst. Ja, igen, akkor azt választanám. De nem kell, miért kéne egyet választanom, ugye? Milyen hülyeség ez. Szóval vannak ilyen ecseteim. Aztán, hát akkor kezdjük a pirosítókkal. Mert mégiscsak az a kedvenc csoport. Oké. Ez egy újdonság számomra. Ez a Revolution, ugye régen Makeup Revolution volt, most már csak a Revolution márkának van egy ilyen, ez a klasszik stift pirosítója, így néz ki, ilyen a színe, és abszolút kedvelem. Úgy szoktam használni, hogy nem érintem a bőrömhöz, hanem így ecsettel, és akkor így, most nem akarom az arcomra tenni, mert lassan megyek a suliba dolgozni, és egész kultúráltra sminkeltem magam, úgyhogy most ez így marad. Nem tudom, ez így most mennyire látszik, hogy ilyen kellemes, egész kis természetes hatást lehet vele elérni, és tartós. Az árnyalat az a Peachy Pink. Ez nagyon, nagyon tetszik. Ezt most vettem, és ez nem is drága, az valami 4 font volt, tehát ilyen 2000 forint alatt van. Oké, hát igen. Na, ezeket otthon is. De lehet, hogy a Revolution is van. Szerintem otthon Notinon lehet venni a Revolution cuccokat. És akkor elérhető, és tényleg egy tök jó kis dolog. Ezek nagy kedvencek. Ez a Rival Loves Me termékcsaládból most már ugye megvan mind a 3 árnyalat a pirosítókból, és mindegyiket imádom. Tehát tényleg mindegyik jó. Ez a 2, ezek a ilyen természetesebb, amikor ilyen no make-upot csinál az ember, ezt mondjuk sosem értettem, de igen, mondjuk én sosem sminkelek durván, tehát nekem minden make-up az ilyen no make-up, de hát azért, ha megmutatnám nektek a smink nélküli fejemet, meg a nem sminkes fejemet, na igen, kit akarunk becsapni. Ez pedig, hát ez már a régi kedvenc, ezt már 1000-szer mutogattam, ez a legélénkebb árnyalatuk, ezt önmagában is simán. Ezt a 2, a 2 világosabbat általában úgy szoktam használni, hogy ilyen alapnak felteszem, és akkor mellé teszek valami porpirosítót. És most van egy új, ez a Rival the Loop, vagy Rival the Loop Blush Stick, ez is kapható otthon is. Ezeket egyébként Németországban vettem Rossmannban. Van baj egyébként vásárlástéren. Férjem csak shopaholiknek hív. I don't know why. Az a helyzet, hogy egyébként itt ennek tényleg van egy lelki oldala, ezt be kell, hogy lássam, ezt ő is tudja, meg mindenki nyilván, aki így ismer. Tehát amikor az ember így maga alatt van egy picit, nem is kell, hogy magam alatt legyek, nem vagyok én sokat magam alatt, alapvetően egy elég vidám személyiség vagyok, de ha mondjuk a stresszes vagyok, vagy jön a hétfő, vagy visszajövünk egy nyaralásból, vagy kikap a csapatom, bár ez nem sokszor fordul elő, vagy az egyik kedvenc játékosom ingyen elmegy a Real Madridhoz. Azt nem vennem kéne valamit. Na mindegy. Szóval bármi stressz, negatív dolog, hétköznapok ér, jön ez a kis, jó, veszek magamnak valami kis ajándékot, hogy tudjak tovább lépni, és tudjam élni az egyébként de viszonylag egyszerű és szerencsés életemet. Ezzel kezdenem kell valamit. Igen. Szóval szeretek vásárolni. Ez van.
Az alapozót ugye láttátok, kettő van egyébként itt, van az Armani-nak ez a Luminous Silk, meg ugye az Yves Saint Laurent-nak mi ennek a neve? All Hours Foundation, ez a kettő a kedvencem. Ha szar a bőröm, akkor ezt jobban szeretem, mert ennek jobb a fedése. Ha viszonylag jó állapotban van, akkor viszont imádom ezt az Armani-t. Most az Armani van rajtam, mert olyan kis könnyed, de azért fed, és nem érzem, hogy kiszárítaná a bőrömet. Ez egy picit, nem nagyon, ezt is nagyon szeretem, de egy picit néha, tehát hogy estére már így alig várom, hogy leszedjem a fejemről. Ez nem. Úgyhogy ez a kettő van itt alapozóként a kis szütyőmben, és van itt még két ilyen sminkfixáló, azért kettő, mert ebből mondjuk van utánpótlás, de bementem múltkor a Superdrugba, és egy számomra ismeretlen márkának a nagyon kis cuki csomagolása és viszonylag barátságos ára 4 font körül volt ez is, tehát ez egy tök olcsó dolog, lehet, hogy még csak nem is tudom, olcsó volt. Szóval így ki akartam próbálni, és azt kell mondjam, hogy tök jó. Ez a Studio London, vagy London, mindegy, inkább beszélek magyarul. Szóval a Studio London, ez a Superdrugnak a saját márkája. A Superdrug az olyan, mint a DM meg a Rossmann. Itt ugye két ilyen nagy pipere volt, hogy hívják ezeket? Mindegy. Szóval a saját márkája, a Superdrug és a Boots, a két nagy, és ugye most már betelepült a Sephora, de a Sephorát nem szeretjük, mert az olyan eszetlenül drága. És persze vannak ott ilyen nagyon jó kis termékek, de oda nem érdemes bemenni, mert nagyon veszélyes. Szóval a Superdrug. És kipróbáltam, és igazából így tartóság, mármint smink tartóságra szerintem működik, bár egyébként nem tudom, mert egyszer tesztelnem kéne így fotókkal, hogy mi van, amikor nem használok fixálót, és mi van, amikor igen, mert fogalmam is, hogy amúgy használ-e. De tök jó kis fújókája, és nagyon jól jön ki belőle az anyag, mert például ez az első fújásnál így mindig szemen köp. Tehát így nehéz megnyomni, és akkor megnyomom, így kijön egy csomó. Utána a többi az már működik, de az első, az így a levegőbe kéne fújnom, csak nem tanulok a saját hibáimból sem. Viszont ez tök jó, tehát ez sokkal kényelmesebb használni, úgyhogy ezt szeretem. Meg ezt is egyébként, mert ez meg szép a bőrön. Akkor jöhetnek hát igen, Eszter ADHD, a pirosítókkal kezdtem, és félbehagytam. Folytassuk a pirosítókkal, jó? Itt 2, hát ilyen nem tudom, hogy ez porpirosító-e, 3 amúgy, mert a MAC-nek van ez a kis pirosítója, ami ilyen átmenet a por és a krém termék között, szóval ilyen Ez itt tök jó kis pirosító. Ide festek. Látjátok, ilyen színe van. Mondjuk ez így durva, de nem így szoktam használni az arcomon, hanem csak ecsettel egy picit, és akkor szép. Szóval őt például szeretjük. Aztán nagy kedvenc a NARS-nak a klasszikus, tudjátok, az Orgasm árnyalata, ami a NARS-a bajom, hogy viszonylag hamar tönkre megy a doboza, mert ennek nem így kéne lenni, hanem így. De nem dobtam el egyébként, nem azért tört el. Akkor még. Szóval viszonylag hamar tönkrement a csomagolása, de ettől függetlenül ezt tökre szeretem. Hogyha nézitek a videóimat egy ideje, akkor emlékezhettek arra, hogy baromi büszke voltam magamra, amiért nem vettem meg az Yves Saint Laurentnak ezt a pirosítóját. Haladjunk tovább. Jó, azért megmutatom. Ez egy ilyen, mi ennek az árnyalatnak a neve, kérlek? Ugye ez a Make Me Blush termékcsalád, és 54-es árnyalat, ez létezik? Igen, valószínűleg. De nézzétek, milyen gyönyörű. Annyira szép, és ilyen kis púj. És nagyon jó. És a világ végéig elég lesz, mert épp csak beleérintem az ecsetemet, és brutál mennyiségű szín kerül az arcomra, de nagyon, igen, mea culpa. Egyébként ezt is csak azért vettem meg, mert a Look Fantastic-nél, mint mondtam,
bazi nagy akciók vannak. Olyan, hogy minimum 20%, szerintem erre csak 20% volt, de még van egy extra 10% is a már akciós árból, és így azért sokkal olcsóbban jönnek ki ezek a dolgok. Tényleg? Na, jól van. Menjünk tovább. Hát még ez is arc termék. Ez nagyon régi, ez a Diornak a Dior Backstage. Ugye van benne highlighter, meg ezt a sötétbarnát. Ő azt mondja, hogy ilyen bronzer, vagy blush, vagy nem tudom, szóval ezt így nem nagyon tudom kihasználni egyébként, de ezt a 3 színt nagyon szeretem rajta, benne, stb. Szóval ilyen highlighter pirosító kombó, 100 éves. Ez volt szerintem az első ilyen drágább nagy márka, amit vettem, amikor kiköltöztünk, és lett munkám, és lett pénzem. Van itt egy szemfesték, a Catrice, na hát ez egy olcsó dolog, és nagyon jó. Amikor nagyon-nagyon-nagyon-nagyon ritkán kifestem a szemhéjamat, ugye öregszem, úgyhogy kezd rálógni ide, szóval már annyira nem szeretem festeni a szemem, mert mindig szembesülök a helyzettel, és inkább hagyom a francba az egészet. De amikor használom, akkor nagyon szeretem, és ez az egyik kedvencem. Van még itt Wet n Wild Tinted Hydrator, mi ez? Színezett hidratáló krém. Ezt Hollényi Zita csatornáján láttam, és igaza van, tényleg jó. És akkor a szájtermékek. Ez egy nagyon aranyos kis, a márkát nem is tudom. Flower in a Box Strawberry ajakápoló. Ezt még annó Párizsban vettem. Pusztán a kinézete miatt, de ez ilyen, tudjátok, ilyen régen voltak ezek a 100 forintos boltoknál, kb. Olyan helyen vettem, 1 eurós bolt, vagy nem tudom, nem emlékszem mennyiért, de nem volt sok. És egyébként nagyon jó, és amikor így felviszed a szádra, akkor színes lesz. Tehát így átlátszónak tűnik, de ilyen kis rózsaszínes színe lesz egyébként, úgyhogy még színe is van. Most nem tudom megmutatni, mert most van a számon egy másik, ami szintén a Look Fantastic akció során került be a dobozomba. Ez a Fenty Beauty Gloss Bomb Stick és Hibiscus. Ugye hibiscus akar gondolom lenni, csak hibiscus. Ez egy csoda. Így néz ki, már a csomagolása is nagyon tetszik, ez nekem sokat számít. De várjátok, kitekerek egy kicsit így. Ő. Nagyon jó érzés a szájon. Egész tartós, szépen kopik, tehát hagy egy kis színt, de nem lesz foltos. És annyira az én színem. Imádom, ez most az abszolút kedvencem. És ez pedig egy ilyen színezett ajakápolóként árulják, ezt is Zitánál láttam. Pont ezt az árnyalatot, és megint azt kell mondjam, hogy igaza van. Mert nagyon könnyed, nagyon jó érzés a szájon, gyönyörű színe van, nem ilyen, mint itt, hanem ilyen erősebb rózsaszínes, de gyönyörű, és csodálatos, és ez is most akciós volt, ez az 5B árnyalat, akkor úgy voltam vele, hogy jó, ezt nézzük meg. És köszi Zita. Tesom szoktatott rá, hogy az ő videóit nézzem, és egy idő után már így úgy voltam, hogy nem nézem meg, mert amikor megnézem, akkor mindig vennem kell valamit, mert mindig olyan jó dolgokat ajánl, hogy nehéz ellenállni, és mivel eddig minden bevált, amit miatta vettem meg, ezért, ja, igen, így kerülnöm kéne, nem kerülöm, mert tök szeretem a videóit, de veszélyes tere. Na, ők lapulnak a kis sminkes neszeszeremben, és hát igyekszem nem nagyon bővíteni ezt a repertoárt. Nyilván vannak még sminktermékeim, kéne egy nagy szelektálást csinálni, mert ezek azok, amiket most használok, és pont. No, szerintem megvárjuk még a mai Look Fantastic csomagot, ezt megmutatom nektek, csinálunk egy ilyen közös csomagbontást, és ha minden jól megy, akkor ma jön az új szemüvegem, 2 is rendeltem a Firmótól. Kicsit félek, mert ezek ilyen nagyok, és lehet, hogy hülyén fognak állni.
de biztosításra nekem évente van 100 font keret, és 82 font. És az egyik az elvileg olyan, hogy ilyen, amikor kimész, akkor sötétedik, amikor bejössz, akkor meg nem, meg van egy sima szemüveg is, de mondom, félek, mert lehet, hogy légy szemem lesz tőle, de ígérem, megmutatom, jó? Itt fogom kamera előtt felpróbálni, max együtt röhögünk. Oké, gyerekek, 4 percem van. 4. Ja, igen, ezt észrevettem ám egyébként, amikor csináltam a múltkori felvételt, hogy azért azt takaróton elrakhattam volna. Megjött a szemüvegem, úgyhogy csak azért kockáztatom, hogy elkések, hogy legyen róla élő videó, feltéve, hogy ki tudom nyitni. Oké. Ez nagyon néz ki. Kicsit félek, hogy hülyen fogok kinézni. Na nézzük. Ez az első. Elvileg nem fog ez hülyén kinézni. Kicsit gyengének érzem az anyagot. És elvileg szerintem ez a sötétedős. Ez nem néz ki hülyén. Jó van. Nem rossz ez. Mit gondoltok? Nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy egyébként, hogy működik-e ez a napfényre sötétedés, de azért nézzük meg a másikat is jó gyorsan, azt tényleg futok dolgozni. Elvileg ez ugyanaz a fazon, szóval ez nem lehet rossz, csak más a szín. Kicsit elfelejtettem, mert elég sokáig tartott, amíg megjött. Szóval a első benyomásra a szára baromi gyenge. Jobban szeretem a Glasses Direct-et egyébként, mint a Firmót, de nem tudom, miért én elrendeltem. Csak innen jött a reklám, és ki akartam próbálni, és ehhez rendeltem ilyen clip-on, ilyen rácsipteted napszemüveget, ez meg elvileg majd sötétedik, ezt meg kipróbáljuk kint, jó? De most nem tudom, mert nincs időm, most futok, viszont ezt még felpróbálom. Szerintem ez jól néz ki. Az van, hogy most meg kell néznem a tükörben, de ja, és egyébként ami fontosabb annál, hogy néz ki, hogy nem torzít semmit, tehát ugyanolyan, mint a régi szemüvegem. Nem érzem, hogy lenne különbség. Ami jó, mert most szerintem nem romlott, vagy nem tudom, 2 évente járok ugye szemészetre, és 1 éve voltam utoljára, úgyhogy most ez az év ez szemészet nélküli. Ez tetszik, ez a fazon, nézzétek! Már nem a fazon, hanem úgy ez a keret, szerintem jól néz ki. Na jó van, megyek, mert el fogok késni, később találkozunk. Fú, kemény menet volt, képzeljétek el, akkora sztori lesz. Jégkrémet kaptak desszertnek a gyerekek, ami azt eredményezte, hogy sokkal lassabban ettek, mint bármikor, mert hogy ilyen nem jégkrémet, hanem ezt a fagyott jeget, gyümölcsös jeget, mit tudom én, baromi sokáig tart megenni, úgyhogy feltorlódott az összes, és tiszta ragacs volt minden, és egyszer 3 osztály próbált meg leülni olyan helyen, ahol máskor 1-1,5 szokott. Hú, szúszá. Na, mit gondolunk erről? Nekem egy picit légyszemű. Nem tudom, vagy csak szokatlan? Mert a másik, szerintem a másik az tökre az én fejemhez van kitalálva. Ez az eredeti. Ez. De már egy picit untam. És szerettem volna egy ilyen átlátszó keretest, aminek így nem nagyon látszik, hogy van kerete. Mármint, hogy van kerete, nem akarok keret nélkülit, de hát ilyet. És most nem tudom, ide hoztam egy tükröt. Egyébként nem rossz, meg ez olyan, ami mellé mondjuk lehetne sminkelni a szememet, mert ugye látszik. És tök kényelmes, ez a része tök kényelmes, ez az orrnyereg rész. Aha, és most azt látom, hogy a Fenty Beauty-s rúzs itt megmaradt egy csíkban. Na mindegy, nézzük meg a másikat még egyszer. Mert ugye 3 percem volt megnézni indulás előtt, hogy áll, és nem érzem, hogy ez elég lett volna. Na nézzük ezt a másik szemüveget. Nagyon ki akarom próbálni, hogy tényleg besötétedik-e egyébként. Ez jó, ez jobban tetszik. Na jó, nyissuk ki a Look Fantastic csomagot. Hogy jobb? Így? Talán egyébként így, nem? Na jó, nyissuk ki. Szóval,
Első körben rendeltem egy ilyen kis highlighter, pirosító, akármilyen ecsetet, mert ecsetből sosem elég. Aztán, hát ez igen, csak az igen, és a jó árnyalatot küldték, ez a klasszik alapozóm, amit mondtam, tökéletes. De ez most megy a raktárba. Nincs ebből egyébként 800 ilyenem, ne aggódjatok. Pont az utolsót használom, szóval egyébként tényleg ideje volt. Erre vagyok a legkíváncsibb. Ez féláron volt, 13 fontot fizettem érte, azt hiszem, 12-13. Nézzük, mit tud ez a cucc. Maga a csomagolás. Én csomagolásmániás vagyok. Szerintem ez tök szép. Kitekerünk belőle egy kicsit, így. Ez nyára szerintem tök jó. Egyébként azért ezt a szint választottam, mert ez volt egyedül 50%-os, és nagyon, egyre jobban tetszik. Oké, ez szép. Picit az a baj egyébként szerintem talán ezzel a szemüveggel, hogy nekem alapból ilyen hosszúkás az arcom. És ugye ez is ilyen hosszúkáson kerek, és talán kicsit lófejem lesz tőle, mármint még jobban, mint egyébként. Na és van még egy dolog, ez az Iconic London márkától a Prep Set Glow. Ez is egy ilyen setting spray, mint amiket már mutattam. És ilyen... Példázom. Tényleg ad egy ilyen ragyogásszerűséget. Jó, hát ezt így ennyiben én nem tudom nektek megmondani, hogy ez jó-e. Minden esetre kíváncsi vagyok rá nagyon. Menjünk ki, jó? Kiviszlek titeket a kis kamerával. Természetesen elment a nap, amint kiértem. De most várunk egy picit, hát ha visszajön. Mert ilyen bárányfelhős az ég. Úgyhogy nem reménytelen a dolog. De talán működik. Most ezt megnézzük. Igen, ez sötétedett határozottan. Kisütött a nap. Ezért nem full napszemüveg, de jó. Na hát nagyon gyorsan besötétedik, viszont elég lassan világosodik, ami nem baj egyébként. Én ezt itt most be is fejezem, jövő héten találkozunk. Sziasztok!